Biztos. Milyen jó hangja van. Ja. Réges-régen egy messzi-messzi galaxisban. Kapcsoljátok már ezt a gecit, aludjunk már. Igaztam, valakit megtámadott egy mosógép Pesten. Egy Jedi-on információ. Hallod? Nem susnyásod. Figyelj már ide! Ki? Mi? Kis hangulat van. Hallod, ez milyen labda lesz, figyelj már ide. Milyen botros szőke picsa. De az összes jó. Pultos csaj volt el. Az a 17 éves izé? Szőkés arra volt egyébként. Az, aki az először miatt így kimentünk. De az a szőke move, az olyan komoly volt, annak olyan töltött, Melyik? úgy meg lehetett tölteni a pizzát. Az, aki akkor jött be, amikor mi majdnem mentünk ki. Picivel előbb jött be. A legjobb, ja, de a legjobb akkor is a Miskolcon volt egy csaj. Ja, hát igen, ez egyértelmű. Úristen. Ott lesz az aluljárom a helyben megbaszni, én elállítom. Tisztai pályaudvaron? Move.com-on fel lenne. Azt jól tisztai pályaudvar aluljáróját. Move.com per tisztai pályaudvar. Figyelj már, Per Gyula! figyelj már! Mit gondoltak ezek szerinted? Így hárman fölhívták őket. Jaj, az a velek, hogy azt hitték, hogy egy ember volt, ja. Ezek nem hallották, hogy kettő kiabálják. Vagy három is volt. Három is volt az. Ki vagy? Hát, tényleg, fölteszik olimpiákhoz címmel, és akkor ott megy az mindenki fölírjuk azt, hogy Ultras olimpiákhoz néve, és mindenki rám, hogy hú, milyen jó videó lesz, get. És valami jó képet kell előre tenni. Tényleg ez Ultras, ugyan Ultras képet, az meg is alatta meg a szöveg. Milyen lenne már mindenki néz a YouTube-ot, geci, ezt meg lehetne baszni a tisztai flyot. Meg izé, milyen volt a szőke picsa ott lenni, meg lehetne tölteni a picsáját, nagyon komolyan. Ezt nézd, geci! A gyanúsovára íme megint kusba van. Ez fiam, az vagy. Hagyj vegye, ha veszi. De figyelj, De elküldeni valakinek kevesen, hogy szakadna a rög, és te végighallgatna. Ez lesz nevesen hang. ez nem az kéne. De egy gondolnál most, ha veszi a Peti, hanem tök néz. Gondolnál... Figyelj, galvácsuk, hogy Gyula tegyen mentje. Figyelj már ide! Figyelj már ide! Gondolj bele, az a szőke gádzsi, milyen borotvát pinája lehet, bazd meg. Hát jó. Gondolj bele! Nem gondolom. De gondolj, és ott kúrni a szekrénybe, bazd meg. Itt a kramlik ott lesz a farkán. Komolyan? Szegvény nagyon felpörült. Azt a kurva. Kézbe egy a szekvény. Nem kiért feljel kisétált a szekvénybe, mint a semmi nem történt. És oda be. Hát nem. Kiben a szekrénybe a szőke gádzsi, meg ilyenek, nagyon komoly bazd meg. Ott kockáztuk, hogy... Hogyha ezt nem rakjuk fel a YouTube-ra, akkor senkik vagyunk. Ugye, azt mondom. Eltesszük. De gőzsülne, hogy a magyarok ne találjanak rá. Hogy csak mi tudjuk. Na, passz, magyarul bazd meg, fölírna Ultras Úgy lesz olimpiákhoz. feltéve, hogy